Nekem 3 gyerekem van. Az első 2 gyerekem, 2 kisfiú. Ők császármetszéssel születtek, az első fiam 2020-ban. Azért született császármetszéssel, mert faros baba volt. És az akkori orvosom, ő nem vállalt faros szülést természetes úton, illetve én se voltam tájékozott, én se tudtam, hogy ez egy létező dolog, hogy igazából nem is néztem utána, hogy ennek létező dolognak kell lennie, csak elfogadtam, hogy faros baba, császármetszés. Utána a második kisfiam, ő 2023-ban született. Ugyanaz volt az orvosom, és mondta, hogy ő nem vállal vibeket, akkor még azt sem tudtam kell, mi ez a vibek, de hogy így szintén ugyanúgy nem mentem jobban utána, és elfogadtam, hogy akkor ő is császármetszés lesz. Ugyanabban a kórházban ugyanaz az orvos, ugyanúgy, csak talán egy kicsit még gyengédebb császármetszéssel hozta világra Álmost, és őt már így rögtön nem is tették a műtőben ment volt a férjem is, az aranyóránk talán még hosszabb volt, tehát ez egy még szebb császármetszés volt. Én őszintén szólva ezekkel a császármetszésekkel, így az adott körülményekhez képest meg vagyok elégedve, szóval, hogy hálás vagyok az orvosnak, hogy ezt kihozta belőle, illetve, hogy mondta, hogy ő nem vállal vibeket, és nem kísérletezett rajtam, úgymond. És akkor utána 2024-ben lettem újra várandós, most 2025 májusában született a kislányunk. Hát ugye szintén ugyanaz az orvoshoz mentem várandós gondozásra, de ez az orvos elment már abból a kórházból, és már nem vállalt szülést ott. És hát akkor így föl sem merült a vibeknek a gondolata se benne, se bennem, de beszélgettem nagyfiam óvistárs, egyik óvistársának az anyukájával, meg egy másik nagyon jó barátnőmmel, és mind a ketten kérdezték, hogy nem akarok-e vibeket. És hát így kérdeztem, hogy hát nem tudtam, hogy ez lehetséges egyetem, főleg 2 császármetszés után, és akkor mondtam nekik, hogy hát én nem tudtam, hogy ilyen létezik, de akkor utána nézek, és akkor ezek az ismerőseim mondták is, hogy van ilyen Facebook csoport, ahol lehet csatlakozni, ott vannak már így páran, akiknek sikerült, és akkor csatlakoztam ez a Facebook csoporthoz, és akkor itt már sejtettük a férjemmel, meg amúgy is, hogy most ezt a harmadik gyerekünket szeretnénk inkább magánkórházban világra hozni, és pont ebben a kórházban ajánlotta ez a nagyon jó barátnőm, egy másik barátnője útján pár orvost, és akkor az elsőt fölkerestük, akiről előtte is már nagyon jókat hallottam. Ő egy nagyon természetes párti orvos családból ráadásul, és akkor elmentem hozzá magánrendelésére, hát nem volt sok reményem, mert mondták, hogy nagyon nehéz hozzá így bekerülni, nagyon sok kismamája van, de ő így elvállalt, és akkor így elkezdődött a várandós gondozásom, viszonylag eseménytelenül telt, hasonló, mint az első 2, annyi különbséggel, hogy itt ugye most el kellett kezdenem fölkészülni valamire. Nem csak arra, hogy vibek, hanem arra, hogy természetes szülés. Ugye nyilván ismeretlen volt számomra, és hát nyilván féltem is tőle. Egyébként egy harmadik császártól ugyanúgy féltem volna, szóval mindenképpen féltem. De hogy erre így föl kellett készülni, és akkor hát így nagyon sok mindent csináltam. Egyrészt nagyon sok videót néztem, például hoztam a világra videókat, illetve angol nyelvű amerikai dúláknak mindenféle ilyen szüléskíséréseket, szüléstörténeteket hallgattam végig, próbáltam minél több vibeket, illetve elolvastam a vibek szakirodalmakat, amiket ajánlottak. Nagyon sokat, hát minden nap folytatom mindennapos tornákat, nem adtam lejjebb, tehát hogy nem az volt, hogy akkor most várandós és akkor nem kell többet tornázni, hanem mindent ugyanúgy folytattam, amennyire bírtam nyilván. Próbáltam nagyon odafigyelni az étkezésre, fogadtam egy dúlát, akivel szintén így sokat készültünk. Tehát egy zavartalan várandóság után elérkeztünk a terminushoz, és itt egy kicsit izgalmassá vált a helyzet, mert az orvosom nem volt mindig elérhető. Az utolsó napokban ez különösen izgalmas volt, mert ameddig a kórház engedett, hogy hordjam ezt a babát, az előtti napon egy olyan orvos lett volna bent, aki rögtön megcsászároz, tehát nem hagyta volna a vibeket. És így aztán izgalmas volt a helyzet, hogy akkor most mikor fog beindulni a szülés, hogy nem indul be pont akkor, stb. De hál' Istennek nem indult be. Kaptam szülésindító masszást, a szülész nem javasolt, 1-2 boszorkányságot, azokat bevetettem.
és ezek után 12-én este 6 órakor bementünk a kórházba, mert a korábbi jóslófájásaim azok rendszeressé váltak, és egyre erősödtek, és egyre sűrűbben jöttek. Így aztán ugye már irreleváns volt az, hogy aznap este be akartak volna fektetni ballon felhelyezésre, így ez nem történt meg, úgyhogy akkor ott elfoglaltuk a szobánkat, és amikor így egyre erősödtek ezek a fájások, akkor bementünk a szülőszobára, ahol burokrepesztést csinált az orvosom, és akkor erre is egyre erősödtek még erősebbek lettek a fájások, egyre sűrűbben jöttek, és akkor így áttáncoltam, meg átlélegeztem, meg ugye ott volt a férjem, akkor így próbáltunk mindent, amit tanultam, próbáltam bevetni, mindenféle mozgást, meg a szülésznő is mondott mindenféle, ugye labdáztunk, ugoltunk, stb. És amikor legközelebb megvizsgált az orvos, akkor mondta, hogy hát ez pár órával később volt, akkor mondta, hogy hát ez nem nagyon változott, úgyhogy a helyzet, úgyhogy akkor most ad nekem nospát, meg egy kis oxitocint, és hogyha arra sem változik, akkor császár. És én emlékeztem arra, itt már feküdtem az ágyon, egyébként mindenféle pozícióban lehettem nyilván, de itt már én le akartam feküdni, és jártunk, a férjemmel voltunk Spinning Babies-en, amit szintén egy ilyen aranyba foglalom a nevét, mert azt is minden nap csináltam a várandóság alatt, és én hiszem, hogy ez sokat segített. És akkor ott a dúla mesélte, hogy volt egy anyuka, akinek leállt így a szülés folyamat, és akkor így mondta az orvos, hogy akkor pár percet kap még a dúlájával, és hogyha nem változik semmi, akkor császár. És akkor a dúla kipróbálta azt, vagy hát kipróbáltak együtt azt, hogy bal oldalon vajudott 5 fájásit, aztán átfordított a jobb oldalra, és ott 5-öt, és akkor így ez segített a babának beilleszkedni. És erre nem tudom, hogy én emlékeztem, vagy a dúlám, vagy a férjem, de hogy valahogy úgy alakult, hogy akkor ezt is mi is kipróbáltuk, és akkor idefordultam, odafordultam, és na hát ekkor annyira erősek lettek a fájások, hogy így tudtuk valamennyien, hogy ez már az, tehát hogy itt már tényleg történik valami. Amikor legközelebb vizsgált az orvos, akkor valóban már volt változás, már mondta, hogy szinte teljesen nyitva van a méhszáj, valami százalékot is mondott, és akkor emlékszem, utána így vajudtam tovább, és kérdeztem a férjemet, hogy most hány százaléknál járunk, és akkor ő mondta, hogy már 80%, és így emlékszem, hogy előttem van, hogy csinálom az ilyen YouTube-os tornákat, amin fölülmegy a százalékmutató, és akkor látom, hogy 80%-nál járunk, akkor már mindjárt vége, és ez nagyon sokat segített egyébként. És mondta az orvos az adott pillanatban, hogy fogja, megérintse, mert ott van a kis feje, és akkor megérintettem a kis hajas fejét, és akkor így arra gondoltam, hogy nagyon jó, csak legyen már vége. De azóta bármikor megsimogatom a boróka fejét, mindig az a pillanat jut eszembe, ez egy ilyen életre szóló emlék. És akkor nem gondoltam, hogy ez ennyire jelentőségteljes, de az nagyon az volt. És hát ez volt az egyik ilyen a várandóságom során, ami ilyen életre szóló élmény, amit szereztem, a másik pedig, amikor a váltós orvosnál voltam CTG-n, és mondta, hogy már 2 órányira nyitva vagyok, és ez nagyon jó, és hogy nagyon jók az adottságok, a baba lent van, és hogy Zsuzsi maga ezt a babát meg fogja szülni. És ezt így mondta, így a szemembe, és így ez volt a másik ilyen pont, amitől így tudtam, hogy akkor ez, ha ő azt mondja, pedig nem ismerem, de ha ő ezt mondja, akkor ez így lesz. És ez a 2 pont volt, azt hiszem, a várandóság alatt, ami így egy életre belém vésődött. Emlékszem, amikor néztem várandósan, hoztam világra videókat, akkor találkoztam két császár utáni hüvelyi szüléses videóval és anyukával. Ezekben a videókban is kaptam olyat, ami segített a VBAC-ben, és ezért úgy gondoltam, hogy jó, hogyha elmondom, hogy nekem mi segített ebben az egész folyamatban, hogy így sikerre vigyen. Hát egyrészt nyilvánvalóan a tárgyi feltételek, tehát hogy egy olyan kórház, ami nem csak megenged, hanem támogat. Egy olyan orvos, akinek van benne tapasztalata és támogat, és hát így megy, és nem engedi, hogy eltérítsék az útjáról. Ez szerintem, én azt gondolom, hogy nekem ez volt az alap. Biztos, hogy van más, akinek erősebb az akarata, és sikerül máshogy ezt végigvinnie egy nem választott orvossal, állami kórház. Tudom, hogy van ilyen, tehát biztos, hogy van ilyen.
de én nem éreztem magam ennyire erősnek mentálisan, hogy ezt biztosan tudjam, hogy végig tudom vinni. A másik, ami szerintem nagyon sokat segített, az a szülésznőnek a nagyon jó tanácsai, hogy mit egyek, mire figyeljek, stb. A mozgás, az szerintem az egész életemen végighúzódik, hogy az nagyon fontos. A megfelelő mozgás. Nekem a tánc, amúgy táncolok, meg táncot is tanítok, még a szülés előtti 1,5 héttel is még tanítottam, még táncoltam. És ez nem csak fizikailag, de nekem mentálisan is ad egy olyan önbizalmat, amit szerintem minden nőnek meg kell keresnie magában. Nem mindenkinek a tánc nyilvánvalóan, de hogy mindenki talál magában valamit, ami olyan magabiztosságot ad magának, ami így akkor segít, amikor így azt érzed, hogy ez most nem megy. És akkor így azt mondod, de én versenytáncos vagyok, ez nem igaz, hogy nem megy, ez megy. És hogy ugyanezt kell mindenkinek megtalálnia magában szerintem, hogy nem tudom, én cukrász vagyok, hát én ilyen tortákat sütök, hát bakker, akkor ez nekem menni fog, és a többi, tehát hogy nem feltétlenül, tehát hogy bármi amiben tudod, hogy magabiztosságot ad. Illetve volt egy szülésre bocsátó ünnepem, ami nagyon szívet melengető volt, és egyébként a várandóságomban ez volt szerintem a harmadik ilyen életre szóló élmény, amikor ezeknek a nőknek a megerősítéseit kaptam, és azok is így végigkísértek a szülés során is egyébként, de ja, meg a szülés közben ment a zene, mindenféle választott zenék, és akkor azóta is azokat, ha meghallom, mindig a szülés jut eszembe a lehető legjobb módon. Én nagyon fontosnak tartom megjegyezni, hogy egyrészt a császári szülés, ugyanúgy szülés, hasi szülés, az közben meg inkább utána volt nekem nehéz, ott a fölállás, meg a stb. A hüvei szülés, meg közben nyilván, hogy érzem a fájdalmat, tehát nem vagyok leérzéstelenítve, nyilván akkor az közben nehéz. Mondjuk nekem ott utána is nehéz volt, mert történtek sérülések. Szóval mind a kettő, mindenhogy nehéz, és mind a kettő szülés. Hát én azt mondanám, hogy egy kicsit más. Talán nekem ez a fej érintés volt az, ami ilyen nagy különbség volt. Mert utána ugyanúgy megkaptam a babát, meg a második császárnál is megkaptam ugyanúgy a babát. Hát szerintem talán inkább ez, hogy 2 császár után nem gyakori még a hüvei szülés itthon, és hogy örülök ennek, hogy sikerült, és ezzel így mutathatom én a többi ilyen anyukával együtt, hogy ez egy létező dolog, és hogy nem kell tőle félni. És hogy evidenciák vannak rá, hogy nagyon kicsi a hegszétválásnak a valószínűsége. Talán egy kicsit jobban azt érzem így a természetes szülésnél, hogy ez egy csapatmunka volt a lányom, meg köztem. És a császárnál meg ott inkább azt éreztem, hogy az orvos segítette világra a babáimat. Ettől függ, nagyon jó a kötődésünk a fiaimmal, és szerintem ugyanolyan lesz a lányommal is, szóval, hogy én ebben nem hiszek, hogy a szülésmódja ennyire megváltoztatná, vagy megválasztaná a kötődést, de akkor így egy kicsit azt éreztem, hogy ez egy szép közös munka volt. Hát szerintem egy ilyen vidd haza magaddal üzenet. Lehet az, hogy szerintem így, ez annyira sallangos, de hogy így tényleg nagyon sok minden fejben dől el, és hogyha így az ember elhatározza, és megvan benne az az erő, ami segíti az elhatározását, akkor nem csak a VBAC, de nagyon sok minden sikerül az életben. Esküszöm, nem vagyok coach, de ez tényleg így van. És hogy nyilvánvalóan az adott alapok mellett, tehát a tárgyi, stb. Feltételek mellett, ez szerintem ami nagyon sokat, hogyha valaki elhatározza, akkor segíteni fog véghez vinni, amit elhatározott.